Mielőtt belevágunk a legfontosabb korai jeleibe a demenciának, le kell szögeznünk néhány dolgot. És a legfontosabb ezek közül az, hogy a demencia az nem része a normális emberi életnek és a természetes emberi idősödésnek. Tehát akárhány évesek vagyunk, nem kell demensnek lenni, nem kell elbutulni, nem kell a családunk terhére lenni, hanem ez a betegség, most már tudjuk, hogy körülbelül 90%-ban az életmóddal megelőzhető. De rengeteget lehet tenni, hogyha még nincs ott, annak érdekében, hogy legalábbis minél később jelenjen meg. Ez majd egy másik videósorozat témája lesz, ez csak egy tény, amit szeretnék eloszlatni, ezt a félelmet szeretném eloszlatni, hogy anyám is az volt, meg apám is az volt, meg mindenki az volt, akkor én is az leszek, nem feltétlenül egyáltalán. No, ez az egyik, amit meg kell beszélnünk, a másik pedig az, hogy hadd kérjek itt a videó elején egy gyakorlati dolgot. Te, aki most nézed ezt a videót, vagy iratkozz fel, vagy kommentelj legalább egy szót, és azt is megmondom, hogy miért. Ez a videó, ez azoknak szól, akik egyáltalán nem biztos, hogy tudják, hogy demencia, sőt, szinte biztos, hogy nem tudják, hogy demenciával állnak szemben, és ezért még nincsenek itt a csatornán, tehát gyakorlatilag ezt olyan embereknek csinálom ezt a videót, akik nem néznek. Ugyanolyan fából vaskarik, mint a demenciával, annyi minden, szóval azt kérem, hogy juttassuk el együtt azokhoz az emberekhez, akiknek a legnagyobb szüksége van erre az információra, és vagy iratkozz fel, vagy kommentelj, miközben nézed, vagy utána. Mert hogy a videó témája az a korai jelei ennek a betegségnek, és ez egy alattomos dög. Mert hogy alig-alig lehet megkülönböztetni a korai stádiumban az egyébként idősödéssel azért együtt járó dolgoktól, a rossz kedvtől, az egyébként is vannak egészségi problémáink, meg pont most halt meg a férjünk, és ettől szomorúak, depressziósak és reményvesztettek vagyunk, de azért a dolog ennél sokkal árnyaltabb, úgyhogy a videóban végigmegyek azokon a legfontosabb jeleken, amiket most olyan szempontból nézzük meg, hogyha a hozzátartozódon látod ezeket a jeleket, akkor az mindenféleképpen hát legalábbis gyanakvásra ad okot. Tegyük fel, hogy az alaphelyzet az, hogy valószínűleg mondjuk anyukáddal ilyen fura dolgok vannak. Tehát nem tudod megmondani, hogy mi történik, csak azt érzed, hogy egyre furábbak a dolgok. A konfliktusok, anyukád is úgy nem olyan, mint szokott lenni. Hát, ha jobban magadban nézel, akkor azért bevallod, hogy az agyadra mennek dolgai, emiatt bűntudatod van, csak meglátogatod, de a látogatásokról úgy jössz el, hogy most egy darabig nem megyek, aztán másnap megint mész. Tehát ezek a dolgok. Na most a következő listából, hogyha legalább mondjuk 3, 4, 5, de ha mondjuk mind, akkor pláne, szóval, hogyha néhány ráillik a családtagodra, akkor tényleg az, hogy el kell vinni háziorvoshoz, el kell indítani ezt a folyamatot, de azt egy másik videóban tárgyaljuk meg, úgyhogy nézzük most a korai tüneteket. Hát ami mindenkinek eszébe jut a demenciáról, az a memóriavesztés, hogy piszokmód feledékeny lett, semmire nem emlékszik. Megbeszéltünk valamit, aztán elfelejti, de közben meg ismételgeti ugyanazokat a sztorikat 53 évvel ezelőttről, hogy milyen volt az esküvője, hogy hogyan ismerkedtek meg apámmal, meg amikor te megszülettél, kislányom, kisfiam, meg a kiskutyánk, meg a régi házunk, és ezt nem egyszer csinálja, hanem ismételgeti, és te azt a mintázatot látod, tehát ez merül fel benned sokszor, hogy az égben van az, hogy anyám az 50 évvel ezelőtti esküvői ruhájára is emlékszik, de arra nem, amit 3 perccel ezelőtt beszéltünk. Ez így hogy? Ez a betegségnek egy tünete, az agy a hosszú idejű, tehát régi, nagy érzelmi tartalmú emlékeket nagyon sokáig megőrzi, viszont az újat tanulással nagyon komoly problémák vannak, az az információ nem ragad be. Tehát nem tud újat megtanulni. Veszel neki egy mobiltelefon, anyuka, itt nyom meg ezt a zöldet, be is festettem neked, és nem tudja megtanulni. Ugyanígy a mikro elromlott, veszel egy másikat, neki másképp kell csavarni a gombját, nem megy, csak a régit tudta használni. Tehát ezek a dolgok mintázatszerűen előfordulnak, demencia jel. Aztán
A második az, hogy mész hozzá, és akkor azt látod, hogy vett egy csomó fölösleges dolgot. Anyuka, ezt minek vetted? Hát itt volt egy fiatalember, olyan kedves volt, behívtam, ittunk is egy kávét, és akkor utána olyan kedves volt, és mondta, hogy csak 53 000 forint. Anyuka, volt itt 53 000 forintot készpénzben? Hát igen, tudod, a párnában szoktam tartani, és akkor odaadtam neki, és megvettem. És akkor téged lever a víz, hogy anyu, te tényleg beengedtél egy idegent a lakásba csak azért, mert kedves fiatalember volt? Meg ennyi pénzt kifizettél neki? Meg megvettél egy halomfölös, Jézus Máriám, és akkor lesz belőle egy konfliktus, de hát miért ne tehetném, hát az én pénzem? Anyuka, tényleg nem látod át a helyzetet? Igen, tehát a romló ítélő képesség, ami régen nem volt így, demencia jel. Közben pillogok a jegyzeteimre. A harmadik ilyen fontos dolog az a szókeresési nehézségek, de bővítsük ki arra, hogy kommunikációs nehézségek. Tehát megváltozott a beszéde, de nem csak a beszéde, hanem úgy az az érzésed, hogy anyámmal nehezebb beszélgetni. Tehát nem érti meg úgy a dolgokat, nem jól reagál, hosszabb ideig reagál, aztán nem feltétlen odaillőt mond, tehát mint hogyha nem lenne meg neki a téma. Akkor olyan szavakat keres, hogy az a, na mondd már, mi az amivel eszünk, villa, anyuka. Igen, villa, miért azt hiszed, hogy te mindent jobban tudsz? És akkor ilyen furcsa reakciót ad, hogy most mi van? Kérdezed magadtól. Anyuka, most ez komoly? Tehát ezek azok a bizarságok. Abból jön egyébként, hogy nem jut eszébe, ez őt zavarja, aztán valaki megmondja neki, rájön, hogy úristen, ilyen egyszerű szót felejtettem el, és akkor ez a frusztráció kijön, és akkor így rád borítja ez a folyamata a dolgoknak. A kommunikációnak a megnehezülése ilyen jellegzetes módon, az is demencia tünet, és akkor ez az érzésed, hogy hát én nem tudom, most már anyámnak úgy megválogatom, hogy mit mondok el, mert hogy egyszerűen nem, így el vannak csúszva köztünk a kommunikációs csatornák, valahogy nem vagyunk szinkronban. A következő nagyon jellegzetes tünet, amiről egy teljes videót is készítettem, a furcsa tárgyak furcsa helyen címmel. Tehát elrakja a tárgyakat olyan helyekre, ahonnan azok soha az életben nem kerülnek elő. Tehát belenézel mondjuk a szennyes kosárba, mert úgy döntöttél, hogy megcsinálod helyette a mosást, berakod gyorsan a mosógépbe, és akkor ott találod meg mondjuk a pénztárcáját. És akkor, anyuka, hát még jó, hogy nem mostam ki a készpénzedet. Miért tartod a pénztárcát a szennyes kosárba? Én? Hát én nem tettem oda. Az nem én voltam, az te voltál. De anyu, 5 perce jöttem. Nem? Az te voltál, és neki igaza van. Mi történhetett itt? Az történhetett, hogy ugye a memóriaromlás, ami egyébként úgy mindent átsző, az egész hétköznapi életet, úgy szétesnek, töredezetté válnak ezáltal az idősíkok valahogy. Tehát fogta magát a pénztárca, hú, ez fontos. El ne veszítsem. Olyan helyre teszem, ahol senki nem találja meg, mert néha szoktak tőlem lopni, gondolja ő. Elteszem akkor a szennyes kosárba. Jól le is takarom azokkal a 2 hete ott álló koszos ruhákkal. Biztos nem találja meg senki. Olyannyira nem találja meg senki, hogy ő se találja meg, mert elfelejtette. De jössz 3 nap múlva megtalálod, és akkor egy ilyen jelenet adódik belőle, és teljesen bizarr. Tehát a tárgyak furcsa helyen azért az egy nagyon, nagyon jellegzetes kezdeti tünet tud lenni. Aztán az az érzésed, vagy megfigyelésed, hogy rosszabb a kedve. A rossz kedv az megnyilvánulhat például olyanban, hogy mondjuk régen jókat nevettünk együtt, és most nem érti a viccet. Ugyanazokat a típusú vicceket, amiket egész életében elsütögettünk így együtt, meg nevettünk, azokon most megsértődik, szó szerint veszi. Tehát, mintha elmúlt volna a humorérzéke. Ez akkor nagyon feltűnő, hogyha az illetőnek régen jó humora volt, és jó kedélyű ember volt, és úgy lehetett vele viccelődni, és mondjuk házas társad, és meg is voltak ezek a saját jellegzetes vicceitek, és egyszer csak ez a
nagy fegyver az emberi életbe, ugye a humorérzék, az elkezdett nem működni, és te meg csak nézel, hogy de most tényleg apuka, hát 50 éve ugyanúgy viccelünk, és félre megy. Megint csak az agyi leromlással van kapcsolatban, itt a homloklebenynek ezek a funkciói, ott laknak a magasabb funkciók, például a humorérzék, és hogyha ott leromlás van, itt elől a homloklebenyben, akkor bizony veszik a humorérzék. Meg egyáltalán, hogy rosszabb kedve lesz, tehát hogy olyan lehangoltabb, depressziósabb, az egész élet olyan lapos lett. Ez is tud a többivel kombinálódva demencia tünet lenni, de azért az alattomos, mert ugye sok minden más miatt is lehet. Aztán ezzel kapcsolatos az, hogy például idegesítik az unokák. Ez megint akkor feltűnő, hogyha előtte nem idegesítették, imádjuk egymást, alig várta, hogy jöjjenek, nagyon szeretik az unokák is a nagypapát, és akkor egyszer csak az történik, hogy jönnek, berohannak, papa, nézd meg, mit hoztam, mit csináltam, és akkor őt láthatólag idegesítik, fárasztják, alig várja, hogy elmenjenek, mogorva velük, ezt a gyerek is esetleg érzi, bár a gyerek az másképpen fogja fel a világot, nyilván ő ezt így nem tudja, hogy a nagypapa demens, de hogy az egész olyan fura lett, hogy karácsonykor is kivonult az asztaltól, meg dödögött, meg mogorva volt, meg nem volt olyan, mint máskor, és elrontotta az ünnepet. Ezek a típusú problémák is tudnak demenciára utalni. Ezek megint csak nagyon alattomosak, mert az élet is hozhat ilyet. Tehát az idősödés azért együtt járhat egy rosszabb kedvel, mert a gyerekek kirepültek, üres lett az élet, haszontalannak érzem magam. Ezek a dolgok azért alaposan meg tudják az ember kedvét határozni, de közben meg, hogyha kombinálódik a többi felsorolt tünettel, akkor ez is lehet egy demencia tünet. Nagyon hasonló ehhez az érdeklődésének az elvesztése. Tehát például régen volt egy olyan hobbija, amit ő imádott, és járt a klubban, mondjuk sakkozott. És járt a helyi sakklubba, és ott a barátokkal minden héten sakkoztak, meg utána még meg is ittak egy sört, meg az egész egy ilyen nagy, szociális, fontos része volt az életének, és most nem érdekli a sakk. Egyszer nem érdekli, és kész. És ez nagyon riasztó tud lenni a családnak, mert ugye egy jó hobbi az embert energizálja, életbe tartja, ott lehet várni, hogy majd történik vele kapcsolatban valami, és hogyha ez elveszik, akkor az ember végülis identitásának, magának az embernek veszik el egy fontos része, és hogyha ezt tapasztalod például mondjuk apukádon, akkor meg a többiből is van, mert feledékenyebb, mert megbízik idegenekben, mert nem találja a szavakat, akkor az bizony megint csak lehet a demenciának egy tünete. És mondok még egyet, ha már így apukákról van szó, ugye náluk szokott ez legmarkánsabban jelentkezni, hogy már nem jól vezetnek. Erről is készítettem egy teljes videót, Demencia és autóvezetés címmel. A vezetés az egy nagyon-nagyon összetett funkció, nem véletlen az, hogy egy bizonyos érettséget el kell érni, életkort el kell érni ahhoz, hogy tudjon az ember vezetni, mert hogy a vezetésnek vannak ilyen automatizált részei, tipikusan az, hogy hogyan működtetem az autót. Tehát nem kell minden egyes alkalommal keresnem a pedálokat, hanem az már benne van a lábamban, meg nem kell a kormányt se külön így néznem, hogy merre kell fordítani. Tehát egy nagy automatizált része van a vezetésnek, ami egyébként még jól is megy neki. A probléma mindig abból adódik, hogy van egy nem automatizálható része a vezetésnek, a közlekedési helyzeteknek a felmérése, és hogyha ez nem megy jól, tehát látod azt, hogy a reakció ideje például nem olyan, nem jókor fékez, meg lefullasztja az autót, mert nem tudja jól ritmusban tartani a lábait, és akkor úgy indulunk el, hogy lefulladunk 3-szor, soha nem volt ilyen vele. Meg azt látod, hogy egyszerűen nem méri fel jól a közlekedési helyzeteket, és mondjuk egy elébevágó autót már nem tud lereagálni. Tehát ilyen egészen félelmetes dolgok tudnak adódni az autóvezetés leromlásából, tehát egy demens az nem vezessen autót, maga miatt sem, meg mások miatt sem. Tehát az autóvezetés is ilyen, még egyszer, ha ezzel van gondod, ez nagyon fontos, hogy nézd meg az autóvezetés, Demencia és autóvezetés című videót. Na most
Egy ilyen összefoglalásképpen még annyit mondanék el, hogy egyébként a demencia az nem kedről szerdára jelentkezik, hanem az egy az több évtizedes romlásnak az eredménye. Általában az életmóddal van összefüggésben, és ezen belül is nagyon erősen összefüggésben van az élet középpel, tehát a 40 és mondjuk 60-65 közötti életmóddal. Ez egy külön sorozat témája lesz. De hogyha azt látod rajta, hogy ugye az életmódja is például olyan, hogy mondjuk kezeletlen cukorbeteg, közvetlen összefüggésben van a demenciával, kezeletlen cukorbeteg, nem mozog, nagyon stresszes életet él, negatív ember, rosszindulatú, nehezen kezelhető, mindig igaza van, tehát egy ilyen nem együttműködő valaki, ez is összefüggésben van a demenciával. Tehát vannak ennek korai jelei, amiket még egyáltalán nem hozunk kapcsolatba a demenciával, de ennyit tudjál, hogy ez egy több évtizedes folyamatnak a most megjelenő eredménye. Ez az egyik, amit tudnod kell róla. A másik, amit tudnod kell róla, így összefoglalásképpen, hogy ez 3 területen jelentkezik igazából. Tehát amiket elmondtam, azok elsősorban a személyiség megváltozása területéről jelentkeztek, meg a kognitív funkciók területéről, tehát minden, ami tanulással kapcsolatos, például, hogy nem tud új információt megtanulni, megjegyezni. És a harmadik pedig, amit most kevésbé említettem meg, az a testi változások, tehát szinte biztos, hogy van alapbetegsége. Szinte biztos, hogy cukorbeteg. Nagyon, még egyszer mondom, nagyon szoros összefüggésben van a cukorbeteg és az Alzheimer. Van valamiféle érrendszeri problémája, magas vérnyomás, szív problémák. Mert ami az érrendszerben problémát jelent, az az agyban is problémát tud jelenteni, mert ugyanaz az érrendszer van, tehát az agyban is folytatódik az érrendszer. Érdekességképpen egyébként elmondom, hogy ha kihúznánk az agyból az ereket, és így egy sorba tennénk, akkor 600 kilométert adnak ki, annyira sűrű az agyi érhálózat, és hogyha az sérül, akkor meg a vaszkuláris demencia lesz a diagnózis. Az egy picit más lefolyású, mint az Alzheimer-kór, de a demencia az akkor is demencia. Tehát, hogyha a testben vannak problémák, akkor az agyban is lesznek problémák. Tehát még egyszer, tanulási területen nem tud megtanulni új dolgokat, személyiségváltozás területén, tehát olyan, mintha önmaga B-verziója lenne, rosszabb, nehezebben kezelhető, és testi összefüggése is van a demenciának, mert hogy az agyat és a testet nyilván nem lehet elválasztani egymástól. Hát ezek voltak a legfontosabb tudnivalók így a kezdeti stádiumban, és még egyszer kérem, hogy kommentelj ez alá a videó alá, hagyd lássa a YouTube algoritmus, hogy kiknek kell eljuttatni ezt a videót, akiknek ez az információ még az is lehet, hogy életmentő, mert egyelőre még csak egy ilyen nehezen kezelhető helyzetben vergődnek, és még nem tudják, hogy mi a gyerek neve. Úgyhogy én abban a reményben köszönök el, hogy ma is egy fontos dologra világítottam rá, és egy kicsit tisztában látsz, és másokhoz is eljut ez a videó, úgyhogy én most elköszönök, és hamarosan pedig jövök a következő demencia videóval, tünetekkel. Sziasztok!